Szeretettel köszöntöm az ifjú párt kedves rokonaikat és meghívottaikat. Az emberek életében a házasságkötés az egyik legfontosabb fordulópont. Egy olyan döntés, melynek eredményeként a világ, az élet új értelmet nyer, új, közös tartalommal töltődik fel. Házastársakként, szülőként rengeteg kihívás és feladat vár önökre. De egymás kezét fogva a kölcsönös szeretet és tisztelet jegyében a kihívásokat és kísértéseket könnyedén le tudják majd győzni. Önök most azért jelentek meg itt, hogy kinyilvánítsák házasságkötési szándékukat, ezért kérem, válaszoljanak kérdéseimre. Jaskó Tamás Levente. Szabad akaratából és elhatározásából veszi házastársul Varga Noémi Tündét? Igen. Varga Noémi Tünde. Szabad akaratából és elhatározásából megy házastársul Jaskó Tamás Leventéhez? Igen. Ezennel megállapítom, hogy a házasságkötés törvényi feltételei teljesültek. Mindezek után szabad elhatározásukból tett beleegyezésük alapján házastársaknak nyilvánítom önöket. Meg lehet csókolni a mennyasszonyt, meg lehet tapsolni az ifjúzást. Egyet a fotósnak is. Továbbiakban figyelmükbe ajánlom az alkotmány és a polgárjogi törvénykönyv következő szakaszait. Hatóságok tiszteletben tartják és védik a magán és családi életet. A család alapja a házastársak közötti szabad elhatározásból kötött házasság. A házastársak közötti viszonyban és a gyermekekkel kapcsolatos jogok és kötelezettségek gyakorlásában a házastársak egyenlő jogokkal rendelkeznek. A szülői jogok és kötelezettségek csak is a gyermekek javára gyakorolhatóak, a szülők kötelesek biztosítani gyermekeik nevelését és oktatását. A házastársak közösen döntenek a házasság minden kérdésében, a házastársak kölcsönös tisztelettel, erkölcsi támogatással és hűséggel tartoznak egymás iránt. Én azt kívánom, hogy soha ne fogyatkozzon meg szerelmük és szeretetük egymás iránt, hogy érintetlenül és tisztán maradjunk meg ennek a napnak az emléke a szívükben, ennek a pillanatnak, amikor életük nem csak legfontosabb, de legjobb döntését is hozták meg. Szívből gratulálok, legyenek nagyon boldogok! A családot és a meghívottakat megkérem, hogy a sétányon várják meg az ifjú párt a gratulációkhoz.